Aranyosi Ervin, te milyennek látsz másokat? A város mellett, az út szélén, egy öreg bölcs üldögélt. Itt született a városában, azóta itt éldegélt. Városába igyekezvén, arra járt egy idegen. Az öreget csak megszólította, s érdeklődött idegen. Milyen népek laknak erre? Milyenek itt az emberek? Az öreg csak felnézett rá, s lassan visszakérdezett. Mondd, te vajon honnan jöttél? Hol élted az életed? Ahol laktál? Hogy érezted? Milyenek az emberek? Csupa csaló, önző, lusta, igaztalan és hazug. Ezért hagytam magam mögött, s idehozott ez az út. Hát az bizony nem jól tetted. Elhagytad az otthonod, ott hagytad a szülőföldet, de itt is csak azt kapod. Az emberek oly galádok errefelé, mint felétek. Rossz célpontot választottál, rosszból van itt te mérdek. Csupa csalót fogsz találni, önzőt, lustát és hazugot. Azt sem tudod, hogy mit mondok, igazat vagy hazudok. A vándor mordult egyet, sarkon fordult, s távozott. Úgy látszik, itt mindegyik város, s minden ember átkozott. Alig telt el egy fél óra, s jött egy másik utazó. Illendően köszöntötte úgy, ahogyan az való. Kíváncsi volt ő is arra, amit meg is kérdezett. Aztán mondja, errefelé milyenek az emberek? Hát milyenek nálatok? Ha te előbb elmeséled, megjönnek a válaszok. Lám, a vándor büszkén mondta, hol máig éltem életem, csupa igaz emberrel volt eddig dolgom én nekem. Mindenkinek segítenek, mindenkihez kedvesek. Nagyszerű mind, egytől egyig, igazak és rendesek. Vajon itt a városodban milyen az ember és a nép? Kérdezte az a bölcs öregtől. Elmeséled, ha várok még? Szerencséd van, városunkban csupa kedves ember él. Ugyanazt fogod találni nálunk, amit nálatok. Békésen élnek a népek, mesébe illő állapot. Vándort mindez megnyugtatta, s fütyörészbe ment tovább. Csodásnak látta a világot, nem úgy, mint az ostobák. Egy helybéli ifjú ember az öreget ismerte rég. Meghallgatva a két beszédet, szívta a bölcset ezért. Hát, öreg, csalódtam benned. Így kétszínű hogyan lehetsz? Sosem hittem volna rólad, hogy bárkit is félrevezetsz. Bizony tévedsz, ifjú barátom, válaszolta a jó öreg. A világ szívünkben tükröződik, s mindenki másképp éli meg. Kinek a szíve túl gyanakvó, nem láthat jót helyén valót, nem fog találni kedves embert, csak is galárot és csalót. Ám ki szívét szeretettel és jósággal tölti fel, járhat bárhol a világon, olyan emberekre lel. Gondold meg, kedves barátom, téged kik vesznek körül? Szívedbe, ha jó a válasz, örömöt kaphatsz örökre.